Sziasztok! Most a Gyulai Várról szeretnék kicsit beszélni a csapatunk nevében. Ahogy láthatjátok, ez egy nagyon szép állapotban lévő vár, Közép-Európa egyetlen épen maradt téglavára. Amit fontos tudni róla, hogy ez Békés megye egy eldugott területén Gyulán található. Nagyon szép, ahogy láthatjátok is. Belül múzeum található és kiállítás, nagyon érdekes dolgokat láthatok a régi kori történelemből. Ahogy láthatjátok, előtte egy kisebb tó található, amin lehet csónakázni, vízibiciklizni, telente még korcsolyázni is lehet, és alkalmanként várszínház épül rajta, ami megint nagyon jó turisztikai vonzó erőt jelent. A Gyulai Várfürdőről annyit mondanék el, hogy nemzetközileg elismert gyógyhatású termál fürdő található benne. Érdemes egyszer mindenképp meglátogatni, már külföldről is nagyon sokan járnak, megkeresik. Érdemes egyszer mindenképp megnézni, tehát nagyon sok minden miatt érdemes Gyulára ellátogatni. Ezt szerettem volna nektek elmutatni.